Elérkeztünk a rendezvény félidejéhez, és kihasználtuk itt a rövid szünetet arra, hogy elkezdjük az interjúkat az instruktorokkal. Első alanyom az Balázs Gábor szenszei. Úgy könnyebb talán elképzelni, van egy segéderő, valaki még állít. Ez lehet egy ilyen fa, oszlop, nem tudom, bármi, de maradj. És errefelé próbálom őt menteni. Látjátok, hogy kikerül belőtt, legyen egy tér. Elég sokan itt vannak, tényleg egy nagyon nagy rendezvényt sikerült nektek összehozni. Mesélnél egy pár szót arról, hogy ez mennyire volt nehéz, mik voltak a kihívások, hogyan futtok neki, mert ugye nem először szervezitek meg ezt a rendezvényt. Ezeknek az eseményeknek a háttere az, hogy korábban együtt dolgoztunk Virág Imivel, Juhász Gergellyel, és amikor külön helyen kezdtünk gyakorolni, akkor, ha jól emlékszem, Iminek volt az ötlete, hogy csináljunk közös edzéseket, hogy így fenntartsuk a szakmai kapcsolatot. Tehát ellazított váll, Ikkiondó, központ előre, és előre dőlök picit. Ha nagyon előre dőlök, ugye emelkedik a vállam. Juhász Gergő itt tart gyerekedzéseket, ugyanebben a dojóban, és itt szokott maradni az edzéseimen, illetve én is látogatom mindkettejüket. Arra figyeljetek, mindig az szokott lenni a probléma, hogy innen vízszintes irányba próbáljuk meg a másikat ellökni. Amire most figyelünk, az az, hogy függőlegesen emeljük a kart, aztán csípővel fordulunk, aztán belépünk. Akkoriban Balázs Gábor is, meg ő is együtt gyakoroltunk, aztán mindannyiunk közös külön dojót nyitott, de a barátság megmaradt. Eddig fölfele mentünk, és így jó volt, és így irányít, és megyünk lefelé. Gábor megtisztel minket azzal, hogy néha lejön hozzánk edzésre, és együtt dolgozunk, és úgy gondolta, hogyha már így kialakult ez a baráti kapcsolat, akkor minket is meghív, hogy itt legyünk az edzőtáborban. Mi az, hogy stílus? Mit jelent számodra a stílus? Igazából, ahova mi tartozunk, a Kobayashi Yasuo szenszeinek a dozsó hálózatában, azt lehet elmondani, hogy az ő stílusára a folyamatosság, gördülékenység és egy ilyen áramlás jellemző. Az a fontos, hogy az ember megtalálja sajátját, jól érezze benne magát, olyan harcművészetet válasszon, ami neki megfelel, passzol a saját stílusával, ami nem más, mint a világnézete, meg ahogy megnyilvánul a dolgokról. A stílus kezdők szintjén ez egy fontos eszköz, hogy elinduljon az úton, amin jár, de aztán mindenkinek a saját belsőjéből ki fog alakulni valami, amit mondjuk hívhatunk stílusnak is.
Aikido karrierem kezdetén olvastam Kobayashi Sensei-től egy gondolatot, amiben azt fogalmazta meg, hogy a legfontosabb a kezdők szellemiségének a megtartása. Ha úgy tudsz gyakorolni olyan érdeklődéssel, mint amikor elkezdted az Aikidót, iszod a technikákat, alig várod, hogy jöjjön a következő edzés, és ezt meg tudod tartani, ezt a beállítottságot, akkor mindig lesz kedved gyakorolni. Befejeződött a gyakorlás, nagyon jól érezte magát mindenki. Lehet látni, hogy milyen ereje van a barátságnak, és hogy magának a harcművészetnek milyen összekovácsoló jellege van, hogy több ember több éven keresztül képes újra meg újra megrendezni egy rendezvényt, és egyre többen lesznek benne. Nagyon jól éreztük magunkat, jól esett edzeni. Ne felejtsétek el, ti vagytok a stílus.